Rá fogják rámolni. Az ágyóval. Hú, ezt a lányom hogy élvezni? Hát ennek a Bács megyei huszárbandérium huszárjait látják a 3. Ferdinánd ezred ruhájában. 1790-es évektől az 1848-ig működő ezred volt. Ahogy látják, gyönyörű szép piros sabrakkal, kék teljes huszáröltözettel, piros csákóval voltak felszerelve az ezredeket, hol csak a csákó, hol a mente, hol a zeke színe, hol a nadrág színe különböztette meg egymástól. Ugyanez az alakulat őrzi a 13. hunyadi huszár alakulat hagyományait is, az egy egészen más egyenruha, az most nincsen itt. Az egy félig meddig csikós ruhából és csikós kalapból álló egyenruha volt, fokossal és karddal, meg pisztolyokkal felszerelve. Az kimondottan tipikusan a kiskunság és a járság alakulata volt. Ezeknek a lovaknak nincs megszokva ez a tér, és hát nem mindegyik ló viselkedik éppen úgy, ahogy a gazdája is óhajtja, vagy éppen a huszárja. Ezt most kérjük, hogy tekintsenek el a kis rakontárlankodásról.